Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagy szeretettel köszöntöm Önöket a 2022-es év első napjaiban. Köszöntöm a Williams Televízió nézőit. Jól kezdődik ez az esztendő, hiszen még decemberben döntöttünk az országgyűlésben egy soha nem látott mértékű adócsökkentésről. 700 milliárd forinttal fognak csökkenni az adók ebben az esztendőben, és ez olyan dolgokat tesz lehetővé, mint a minimálbérnek az emelése 200 ezer forintra, a szakmunkás minimálbérnek az emelése 260 ezer forintra, és ne feledkezzünk meg a fiatalokról általában, hiszen a 25 év alatti munkavállalók január 1-től SZIA mentességet élveznek. Ez azt jelenti, hogy 20, 30 vagy akár 40 ezer forinttal több marad a zsebükben minden hónapban. Ez is elősegíti az ő életkezdésüket és a munka világába való bekapcsolódásukat. És ne feledkezzünk meg a magyar családokról sem, hiszen az egészségügyi válság, a válság őket is érintette. A gyermeket nevelő családok SZIA mentességet élveznek, de mindazok a családok, akik személyi jövedelemadót ezen felül befizettek, az februárban vissza fogják kapni. 1.900.000 szülőről van szó, és átlagban 300.000 forintot fognak visszakapni. Gondolunk a családokra, hiszen nem csak Magyarország indít újra, a családoknak is újra kell kezdeniük, újra kell indítaniuk az életüket. És ott vannak még a legidősebbek, akik februárban megkapják a teljes 13. havi nyugdíjat. Köszönet a magyar gazdaság szereplőinek, munkaadóknak, vállalkozóknak, vállalkozásoknak, munkavállalóknak és munkaadóknak egyaránt, hiszen egy olyan gazdasági teljesítmény van az országban, ami ezt lehetővé teszi, hogy a legidősebbekre is gondolni tudjunk. 2022 választások éve is lesz. Forró tavasz lesz. Sor kerül egy országgyűlési választásra, sőt, egy népszavazáson gyermekeinket is meg kell védeni. Nehéz tavasz lesz ez, mi politikusok már megszoktuk az ütéseket, és álljuk is azokat, meg is tudjuk védeni az értékeinket. Ugyanakkor arra kérek minden kedves ismerősömet és ismeretlent, a politikai vitát, az összeveszéseket hagyják meg a politikusoknak. Láttam már olyat, ahol a legszorosabb, legjobb régi jóbarátok úgy összevesztek a politikán, hogy életre szóló harag keletkezett közöttük. A legszorosabb családtagok is összetudtak veszni politikai ügyekből. Ne tegyék ezt. Mérlegeljenek majd bölcsen, döntsenek higgadtan, a politikai vitákat pedig hagyják meg nekünk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, egy érdekes 2022 elé nézünk, remélem, hogy a járványt le tudjuk küzdeni, ahogy nagyapám mondta annak idején, csak egészség legyen, az a legfontosabb. Kívánok Önöknek egy nagyon boldog új esztendőt, eredményekben gazdag új esztendőt, nagyon-nagyon jó egészséget, az Isten áldja meg Önöket.